Ja, Lacikám, nem találod megint az egyest? Én megtaláltam. Induljunk el. Teszteltem. Alasz közben magad, mert most meghalunk. Nyomjad a gázt, tegyél rá még! A bestia repül, mint a kék ég. Az anyámat ez gatya, de megyünk tovább. A célban a győzelem vár ránk. Haj van! Aha. Hát csak a víz. De hol jön? Nem is ebből jön, ahol lukas volt. Tehát már nincs benne víz, ami kinyomja. Az meg ez üres. Kurva jó, ebből semmi nincs. Na. Öntsünk bele ásványvizet. Igen. Megmerítjük esővízzel. Na szóval felforrt a vízünk. Vagyis hát nem felforrt, hanem a lukas cső miatt elköpte az összes vizet. De kormányoznál? Kormány. Hát de megy mész bele a gazba. Hát azért, hogy ne a porba menj. Sétálj csak te a porba. Kösz. Szóval elköpte az összes vizet, volt nálunk egy kis ásványvíz, azt beletöltöttük. Megy most. Laci, bazdmeg, ne told neki annyira. Nem tudom. Engedd el. Nem tudom, már Ja. fogom vissza. De most lejtőn toljuk éppen, mert lent van egy patak. És akkor a nagybácsi úgyis azt mondta, hogy az esővíz olyan, mint a desztillált víz. Daj, hűt a Laci! Toljál! Jó van, gurul. Szedd le róla a világítást! Ja, szóval kalandos a kicsike. Laci videózik, jó van, örülök, hogy ő be tudott ülni még. Itt kutyagolok a 40 fokba, a porba, amit felver a bestia. Reméljük a patak nincs kiszáradva, és egy kicsit meg tudjuk meríteni, hogy hazáig fel tudjuk tölteni vízzel a kocsit. Azt a csövet meg mielőbb ki kell cserélni, mert olyan idegesítő, hogy egy ilyen risz-rossz cső miatt nem tudjuk használni a kocsit egyáltalán. Érdekes, mert tegnap mentem vele egy nagyobb kört, akkor nem forrt föl, meg nem köpte el a vizet. Igazából most a Laci vezette, úgyhogy megértem. Én se bírnám azt a vezetési stílust, amit ő tol. Na, jó van. Ő már árnyékban van, csodás. Mi is mindjárt ott vagyunk. Így kell hűtővizet szerezni, hogyha felforrt a motor és nincs benne víz. Kicsit békonyálos, de jobb, mint a semmi. Jó hideg! Csobbanunk, Laci? Belelökélek? Jó, létszi. Töltsém át, görcsön a lábam! Jó. Elfogyott a vízünk, meg itt a kis bestia. Szerencsére találtunk itt egy patakot, vagy egy kis tavat, és szereztünk egy kis vizet. Csak elég békonyálas volt, azért meg kell szűrni, de mégiscsak na. Jó, hogy osszunk egy törölköző. Még jó. Megjöttünk a civilizációba. Megérkeztünk. Túléltük. Vízünk már nincs. Jó. Füstöl a motorház? Nem. Főzorraljuk a motor. Ilyen afrikai faluk lesznek ott is. Galamb! Hajnalban indulunk, tánkolunk, fasza! A bestia örök motorja.